Vannak hinták, és van az Adamo. Az Adamo hamok azt nyújtja a babának és a szülőknek, amire közvetlenül a születés után, valamint az első években oly nagy szükség van, biztonságot, nyugalmat, örömöt. Míg a hinták használatát általában 2-3 éves kortól ajánlják, az Adamo hinta rendkívülisége az, hogy már újszülött korban is alkalmazható. Olyan ingereket ébreszt az Adamo a babákban, mint amit az anyamékben tapasztaltak. Az egy ponton történő felfüggesztéssel ugyanis előre, hátra, jobbra-balra, fel-le, bármilyen irányba mozgatható, forgatható a hinta. Az Adamo honlapja részletes információkkal szolgál a hinta használatának, a gyermekek fejlődésére gyakorolt hatásairól, szakértői véleményekről és ajánlásokról, az éppen aktuális, de szezononként frissülő választékról, a webshopon pedig egyszerűen kiválasztható a nekünk tetsző szín. www.adamo.hu. Csatlakozzon hozzánk a Facebookon is, www.facebook.hu/adamohamok.